Kedves anyukák, de jó, hogy itt vannak. Úgy is akartam mondani valamit. When I look out my window, many sights to see. And when I look in my window, so many different... A Salkatkeresztúri polgármester volt olyan kedves, és meghívta a csapatunkat egy nyilvános tesztnapra, mert hogy náluk a hétvégén volt egy pünkösdi családi nap. Ennek a családi napnak a keretein belül teszteltük az autót. Sajnos ott, ahol szerettük volna, ott nem lehetett mégsem megoldani a tesztnapot, a tesztelést. Ezért aztán a környező földutakra mentünk ki, és ott teszteltük az autót. Ugye hát azért volt szükség erre a tesztelésre, mert Kapuváron, az utolsó versenyen, ahol voltunk, ott gyakorlatilag egy híd összehajtotta a futóműnek, az első futóműnek a tornyait. Most ezt újra kellett építeni az egész autót, és hát meg kellett vizsgálni, hogy hogyan sikerült. Eleinte egy kicsit pattogott az autó, főleg a hátulja. Ezt sikerült úgy beállítani, hogy ideálisan szépen vegye az akadályokat. Nem azon a területen teszteltük az autót, ahol eredetileg szerettük volna, hanem egy teljesen ismeretlen szakaszon, földutakon, Salkatkeresztúr környéki földutakon, amit ugye hát nem is írtunk föl ennek megfelelően előre, tehát nem is tudtuk, hogy melyik út merre tart, úgyhogy aztán jól el is tévedtünk. Találkoztunk lovasszekerekkel, az tetszett, az nagyon jó volt. Miután ezeken az ismeretlen utakon sikerült bemelegíteni az autót közepes tempóval, jöhetett volna egy erősebb terhelés. Sajnos az egyik ugratónál, amikor földet értünk, a terepváltó megadta magát, meg szerencsé, hogy be tudtunk menni a szervizterületre, de hát sajnos ezzel véget ért a Salkatkeresztúri pünkösdi családi napokon tartott tesztnapunk. Örültünk neki, hogy ott lehettünk, mert nagyon-nagyon jól éreztük magunkat, és bízunk benne, hogy legközelebb is, hogy járunk arra, és akkor már többet láthatnak belőlünk az érdeklődők és a rajongók. Nagyon-nagyon kedvesek voltak, nagyon-nagyon örömmel és szeretettel fogadtak minket. Mi is élveztük az ő társaságukat. Rengetegen jöttek autogramért, matricákért, pólókért, és mi nagy-nagy örömmel adtunk nekik mindent, amit csak kértek. Persze nyilván, ami rendelkezésünkre állt nekünk is. Én nagyon örülök neki egyébként, hogy ezen a Salkatkeresztúri tesztnapon előjött az a nem számított hiba, miszerint ugye már jó pár versenyen túl van az autó, és ennek megfelelően a terepváltó is, és volt két olyan versenyünk, amin a terepváltót nagyon-nagyon megerőltettük, és most ugye kidobta a gép azt, hogy a terepváltó hát széthullott, megnyúlott benne a lánc, vagy valami ilyesmi. Sajnos a terepváltó hibája miatt nem tudtuk a tesztelést 100%-osan lefolytatni, de még mielőtt elindulunk Görögországba, Evia-szigetre, az Evia Rallyra, előtte még bizonyára fogunk tesztelni, és bízom benne, hogy ott már nem lesz semmiféle gubanc, és egy 100%-os autóval tudunk megindulni Görögországba.